a kameraképemnek kellene lennie. Miért nincs itt a kameraképem? Azonnal legyen itt a kameraképem. Kérem szépen a kameraképemet. Az egyik kameraképemet be tudom rakni. Nézzük meg a másikat. Mókával és kacagással indul a reggel. Én mindig mondtam, hogy a kedd az valójában egy kikapart hétfő. Jó napot kívánok! Kell neki egy kis bíztatás kedd reggel, mert nyilván kell neki egy kis bíztatás kedd reggel. Nem lehet, hogy csak úgy elindul minden. Nem lehet. És most... Nem, jó, nincs dupla hang sem. Csirke! Tédeus, nagyon szépen köszönöm a csírt. Mit nem mondjak, megérdemlem, hiszen sikerült életet lehelni ebbe a mikrofon, vagy a kamerába. És Betszektor, nagyon szépen köszönöm a 7 hónapot, igyekszem rászolgálni a bizalomra. Nagyon-nagyon szuper vagy, köszönöm szépen. Ked, sunyi hétfő, ked az egy kikapart hétfő, azt szoktuk mondani, és ez emögé 101%-ig tudok odaállni. Kurva életbe. Oh! Igen, Bly, igen. Egész pontosan. Kis elegáns késés. Meg kellett nyugtatnom az én drága feleségemnek a szívét. Tegnap befejeztem a konyhát, hogy befejeztük a konyhát, és minden a helyére került, nagyjából minden a helyére került. Azóta még lettek új tervek, amiket meg kell valósítani. Például át kell alakítanom a kis zsúrkocsinkat, mint kiderült. Jó reggelt, Butthog. És már csak az van hátra, hogy felrakjuk az új ilyen mű csempét igazából. És tegnap véletlenül elbizonytalanítottam Julcsit azzal kapcsolatban, hogy ez jól fog-e kinézni, vagy sem. Úgyhogy most ez a dráma éppen, hogy felrakjuk-e, ne rakjuk fel, jó lesz-e, nem lesz-e jó. A hosszú távon megéri-e, vagy nem éri meg. Úgyhogy most éppen ezen megy a drámázás. Úgyhogy azért késtem egy kicsit. Igen, öreg hiba, nem szabad elbizonyítani. De már az is egyébként furcsa, hogy el tudtam bizonytalanítani, és nem az volt, hogy jó van, neked nincsen szép érzéked.
Úgyhogy, majd megbeszéljük, amikor eljutunk odáig. De ezt most már tényleg jó lenne ma befejezni, mert kurva sok meló van már benne így is, és le vagyok maradva mindennel. Úgy volt, hogy visszatérek írni. Nagyon hiányzik az írás, úgyhogy arra gondoltam, hogy, hogy elkezdek újraírni, és már az első deadline-omat bebuktam. Úgyhogy... De hát a fene gondolta volna, hogy ez ennyi ideig el fog húzódni. De megmondom őszintén, nem számoltam bele, hogy a szombatom az kiesik. Hát lehetne ezt mondani Nifona, de hát nézd körbe, a stúdió is nagyon szép. Van nekem szép érzékem. A feleségem is nagyon szép. Ez ilyen... De hogy van nyomokban szép érzékem. Azt mondanám. De Julcsi nagyon utálja ezt a csempét, ami most a konyhában van, és hogy már minden ilyen szép, akkor legyen már csempe is szép, úgyhogy most kitalálta, hogy ezt így lehet megcsinálni. Én megmondom őszintén, nem tudom. Majd valami lesz. Hova tervezek írni? A nagy valószínűséggel egyébként az IGN-re. Nagy valószínűséggel. Bár megmondom, megfordult a fejemben az is, hogy szívesen írnék a Telexre. De hogy közben meg a MediaWorks keres egy csomó helyre embert, és ott legalább nem kell gondolkodni. Minden rendben van, csak a háttérben meghúzódó Gyurcsány szám miatt kell egy kicsit aggódni. Megy ez nekem, kirázom a kis ujjamból. A videójáték, film, sorozat, tehát, hogy ezek a dolgok, amikhez igazából a filmekhez meg a sorozatokhoz nem értek különösebben. A videójátékokhoz értek. Videójátékokhoz, mert megmondom őszintén, hogy mostanában azért elég sokat foglalkozom közéleti dolgokkal, de nem akarnék írni róla. Angolul írom meg, hogy a Google fordított verziót lehessen publikálni. Nyilvánvalóan. Tédeusz, hát ismersz. Bláj miattad kívánom a világ végét. Te igazi kutya. Jaj, például azt nagyon szívesen megírtam volna, hogy a Far Cry 6-ot betámadták az állatvédők a kakas viadalok miatt. Ezt nagyon szívesen megírtam volna, mert ebben azért van téma bőven. Például az, hogy a játék, aminek az alaptörténete az, hogy egy diktátor embertelen eszközökkel próbál uralma alatt tartani egy egész országot, abban a legnagyobb kivetnivaló az, hogy kakas viadalok vannak benne. Az jött le, hogy nem vagyok oda az IGN hunos csapatért? Nem tudom, hogy miből. Majdnem írtam a lead.hu-nak, csak nem tetszett, hogy rugalmas beosztás valójában azt jelentette volna, hogy reggel 6-9, aztán 4 hétig fixen, és az ajánlott pénztársát lettem libabőrös. Hát figyelj, szerintem a lead nekem nem tudna annyit fizetni, hogy arra a platformra írjak. Na, ha valamiért, akkor azért nem vagyok oda. Azért nem vagyok oda a lead.hu-ért. Az biztos.
Nagyon ritkán kattintok oda, csak amikor szembe jön valami Facebookon, vagy valaki megoszt valamit, akkor néha-néha lekattintom, és az mindig ilyen, tudjátok, ez az égető szekunder szégyen, amit az ember érez, amikor valami olyat lát, amiről tudja, hogy ouchi. A Far Cry hívja fel a figyelmetek a kakasviadalok szörnyűségére. Én nem játszottam a Far Cry 6-tal, úgyhogy csak videóban láttam, hogy vannak kakasviadalok. Megmondom őszintén, hogy eléggé leszarom. Attól függetlenül, hogy a kakasviadal az alapvetően egy elég undorító dolog. A messze nem annyira undorító, mint a bika viadal. Az szerintem a legalja. Tehát, hogy inkább az életben kéne ezeket megszüntetni. Az, hogy a videójátékokban ott van, az legyen már. Tehát, hogy én csak azt mondom, hogy értem, hogy ez miért lehet probléma. Értem, hogy ez a kakasviadalok népszerűsítésének tűnhet. De priorizáljuk már a problémákat, bazd meg. Legyen már az, hogy nem mindenen akadunk fenn, hanem megpróbálunk olyan dolgokon fennakadni, amik számítanak, tehát, hogy amik ilyen real world dolgokat tudnak megváltoztatni, és nem azt, hogy mi van egy kibaszott videójátékban. Pedig a létes munka nem olyan nehéz. Nézd az IGN híreket, és 4 nap múlva lehozod ott a legkitványabbakat. Ennyire nem követem a helyzetet, hogy őszinte legyek. Elmondom őszintén, hogy nekem igazából tényleg csak az írás hiányzik. Tehát, hogy most a platform az whatever, I guess. Nyilván olyan helyre írnék, ahol úgy gondolom, hogy nem puffan el az, amit írok. De ettől függetlenül nekem hiányzik az, hogy mert a streamelés és a videógyártás, meg ez a fajta tartalomgyártás, ez egy kreatív folyamat, viszont nem ott vakarja meg a kreativitásomat, ahol nekem igazán viszket. És arra gondoltam, hogy hogyha ilyen picit visszahozom az írást az életembe, akkor az már is egyel elégedettebb törpe leszek. Askandi, azt mondod, a második világháborús játékot se lehet németek nélkül csinálni. Nagyon sokan megpróbálják. Tehát, hogy már nem tudom, hogy a Vanguard az hogyan közelítette meg ezt a részét, de ugye egy csomó minden ugye nincsen benne. Tehát a második világháborút azt videójátékok meglehetősen furcsán adják vissza. A COD 2 volt talán az utolsó, ami ilyen beleállósan megcsinálta. Nem is a magyar állatvédők, hanem a nemzetközi állatvédők álltak bele a Far Cry 6-ba. Én értem. Persze. Persze, persze, kakasviadal, bad, bad, bad. Minden, ami borderline állatkínzás, az bad, bad, bad. Ezzel kapcsolatban nincsen kérdés az én szívemben sem. Én válogatott kínzó eszközöket használnék mindenkin, aki árt az állatoknak. Válogatott kínzó eszközöket. Viszont az, hogy ez egy videójátékban valamilyen formában szerepel, az valahogy nem ugorja meg nálam azt az inger küszöböt. Mert hogy ezek digitális, egyesek és nullák. Egyes és nulla kakasok, akik egyes és nulla kakasokat bántanak. Tehát, hogy igazából egy funkis minigame a Far Cry 6-ban. Nem értem, hogy ez hogyan lehet valakinek prioritás, amikor annyi, de annyi borzalmas dolog történik.
nem egyszerűen nem tudom felfogni, hogy ha valakit érdekel egy ügy, és valaki küzd valamiért, akkor miért úgy gondolja, hogy ezzel nem kisebbíti a küzdelmet, hogy egy ilyenen felháborodik. Ez az én kérdésem. Biztos, hogy csinál jó dolgokat a PETA. Egészen biztos vagyok benne, hogy a PETA csinál jó dolgokat is. Csak általában azzal kerülnek be a hírekbe, hogy valami irtózatos fasságot próbálnak meg átütni. De valami irtózatos fasságot. A PETA a Facebookos maffia miatt akadt ki, amilyen farmos kattingatos játék volt, de volt benne egy kártya, hogy kutya viadal. Persze nem volt semmi, csak ezek nem voltak igazi játékok, csak adtak plusz egy atakot, hogy valami ilyesmi, de ki lehetett akadni rajta. Na ez! Ez bazd meg! A tényleg semmi értelme nincsen, csak olcsósítod, kisebbíted az érdemeidet, mert ez marad meg az emberek fejében. Én megmondom őszintén, hogy nem tudok olyan dolgot mondani most így fejből, ami valami nagy jó tett volt a PETA oldaláról. Pedig kurva élet, hogy volt ilyen, de a hírekben mindig csak ez kerül be, hogy valami fasságon hiszti van. Igen, Bad Sector. Kárlin egyébként a szívemből beszél egy csomószor. Már annyira jól élünk, hogy nem tudunk mit kezdeni magunkkal, és ilyen baromságokon vergődünk. Nem verbatim idézem, nem. Ez nem. Ja, ez számomra egy ilyen... Nem azt mondanám, hogy a veszőparipám, de a legtöbbször, amikor LMBTQ jogok, állatjogok, emberi jogok miatti kiakadás van, és akkor ilyen annyira meaningless, semmi apróságokon tudunk fennakadni, hogy a valódi problémá megoldásával már nincs is idő foglalkozni, mert annyi ilyen kis fasság van, ami így leköti az emberek figyelmét. És ez végtelenül kontraproduktív, amikor meg felhívod erre a figyelmet, akkor hirtelen gyűlöd az állatokat, az embereket és az LMBTQ-t. Szerintem érdemes priorizálni. Érdemes megválasztani, és ez ugyanúgy igaz egyébként az ilyen emberjogi küzdelmekben, mint ahogy egy párkapcsolatban is, hogy meg kell választani azokat a dombokat, amiken te hajlandó vagy meghalni. Mert mindegyiken nem lehet egyszerre harcolni, és mindegyiken nem lehet egyszerre meghalni. Legalább van meleg Superman, aki egyben állatvédő és klímaharcos is. Igen, vagy most olvastam tegnap, hogy az új Superman, ami ilyen komik Superman, és nem úgy, hogy komikus, hanem komik, tehát hogy hívják, képregény, amiben Clark Kent meleg lesz, és összejön Lois Lane fiával. Nem értem, de nem is kell nekem mindent érteni. Arra gondoltam, hogy nem is kell nekem mindent érteni. Figyelj, elfér, nem? De most elfér. Én nem vagyok egy nagy képregény rajongó, nem olvasok képregényt egyáltalán, és hát majd a Netflix sorozatot megnézem. Katikám, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 14 hónapot. Igyekszem, nagyon igyekszem rászolgálni a bizalmadra. Magasan van a léc, csak hogy tudjam, mert tudod. A
Becektől ez egy érdekes kérdés egyébként, hogy az, hogy a melegek nem házasodhatnak és fogadhatnak örökbe, nagyobb szintű emberjogi kérdés, mint az, hogy milyen előtaggal kelljen megszólítani valakit adott esetben. Én ezt ketté választanám, mert szerintem az, hogy házasodhassanak és örökbe fogadhassanak, az emberi jog. Szerintem az egy ilyen evidencia. Az én értékrendemben. Aztán lehetséges, hogy ezeknek mások meg máshogy gondolkodnak erről. De most nem is ez a lényeg. Az, hogy milyen előtaggal kell őket megszólítani, az pedig szerintem ilyen common courtesy, nem? Tehát, hogyha azt nézzük, hogy légy a legkisebb fasz, aki lenni tudsz, akkor, és ez nyilván Magyarországon úgy, hogy nálunk nincsen himnem meg nőnem külön, mármint nyelvtanban. Nem számít olyan különösebben, viszont neked aztán tényleg semmibe nem kerül. Úgyhogy ez ilyen, én azt mondanám, hogy common courtesy, hogy te azt mondod, hogy she, vagy he, vagy they, vagy them, they. Nem tudom. Jaj, nem Superman lett biszexuális, hanem a fia! Bocsánat. Clark Kent és Lois Lane... Micsoda? Van? Clark Kent és Lois Lane fia biszexuális a képregényben, és mivel Clarknak máshol van dolga, emiatt egy ideiglenesen átveszi apja szerepét Supermanként. Jó, bocsánat a fake infoért. Nem Superman lett biszexuális. It's all good. Minden rendben van. Bocsánat. Mindenki rakja vissza a kaszát. Tök más. Igen, Gergő, azt én is olvastam, hogy a hobbitok egy törzs, és nem egy faj. Úgyhogy lesznek fekete-ázsiai és óceánai hobbitok is. Hát mert miért ne? Miért ne, Gergő? Hát most ki a faszt érdekel valójában, nem? Tehát én nem érzem ebben az iszonyatos problémát. Rakd el, Tédeusz! Nem lesz ma rá szükség. Én azt gondolom, hogy ettől nem lesz több vagy kevesebb egy sorozat. A diverzitás az szerintem ebben az esetben egyáltalán nem bántja magát a művészi értékét ennek az egésznek. Mondom ezt én, mert hogy engem aztán tényleg a lehető legkevésbé sem érdekel. Nem azt mondom, hogy nincs olyan, hogy átesünk a ló túloldalára. Tehát amikor ha bárki látta a Ghostbusters remake-et, a női remake-et, na az már a bőven a ló túloldalán van. Mert a Ghostbusters egy zseniális film. Még a kettő is. Zseniálisak. És a diverzitás leple alatt csináltak egy borzalmas értékelhetetlen szart, és ez már bántja az én szememet is, hogy teljesen felesleges. Ha csinálnak egy jót, akkor azt mondom, hogy persze, de csak azért, hogy legyen ebből egy női verzió, ezért így nem éri meg. Azért szerintem a Lord of the Rings-et és a Csernobilt összehasonlítani lefegy, az azért erős. Mert hogy az egyik ugye egy high fantasy világ, a másik pedig egy történelmi mű. Bolain Anna sorozat. Arról nem tudok semmit. Raszt a hobbitokat reggi zenére. Mondd, hogy nem tenne hozzá! Imádnám.
Hát szerintem én azt azért eléggé élném. És Kati mondja egyébként azt, amit én is gondolok, hogy szerintem fontos, hogy legyen hozzáadott értéke ezeknek a plusz rétegeknek. Tehát ne csak annyi legyen, hogy nő, férfi, más vallású, színű, stb. Igen. Kell, hogy legyen valami, ami ezt indokolja. Kell, hogy ott legyen. És ne csak azért legyen ott, mert most éppen úgy gondolta a producer, hogy ennek ott kell lennie, hogy minden oldalról bevédjék a sejüket, hogy ne az legyen az első cikk, hogy miért nincsenek fekete hobbitok. Hanem azért, hogy hozzáadjon a műhöz. És ez szerintem teljesen rendben van. Teljesen rendben van. Lemaradtál Mizu Zsolttal. Zsoltnak kurva sok melója van a héten, úgyhogy mondta, hogy ezt a mait ezt ki kell ülnie sajnos. Másrészt rendkívüli módon köszönöm a tegnapi réd előtti felvezetést. Igazán jól estek szívből jövő szavaid. Hát Ádám, tudod, hogy hazudtam meg. Tehát ilyen influencer dolog volt, meg még nem jött meg a pénz. Ádám, akkor leszek igazán, igazán jó fej, meg igazán kedves, amikor tudod, megjön a zsetom. Ez így működik, sajnálom. Az egyik legszürreálisabb élményem ezzel kapcsolatban a Witcher első évadában a Felka lovag full plate armorban, mert hogy ilyen még nem láttam valahogy. Nem is emlékszem. Pedig a Witchert azt legalább háromszor végignéztem, de erre nem emlékszem. A hobbitos dologban csak engem zavar jobban a magyarázkodás, mint az, hogy lesznek fekete meg egyéb rasszófél szerzetek. Én egyáltalán egy interjúban jött ez fel, de hogy milyen kontextusban, azt el sem tudom képzelni. Azon gondolkoztam, hogy valószínűleg egyébként erre most már így rákérdeznek az újságírók. Mert hogy ezekből lesz a kattintás. Nem tudom, engem ezek a dolgok is igazából nem zavarnak. Mint látható, észre se vettem. De egészen addig, ameddig nem szúrja ki a szemedet, hogy valami kurvára nincsen a helyén, mert nem illik oda. Mert ugye az emberek nagy részét az zavarja igazából, hogyha ok nélkül történik ez, tehát hogy tényleg, ahogy Kati is mondta, hogy nem ad hozzá valójában az élvezeti értékéhez, meg a mondani valójához a művnek. Semmit. Az, ami zavarja igazából az embereket, szerintem. Mert mint hogy a nagy részét az embereknek. Jó ég tudja. Ó, gec! Amit Christopher Nolan új filmje, az megvan? Oppenheimer. Atombomba apja, ugye? Ő volt az atombombás csóka. Cillian Murphy játsza Oppenheimert. Én nagyon szeretem Nolant egyébként, még így a Tenet ellenére is. Nagyon szeretem. És ez a legjobb hír. Legjobb hír a szívemnek. Én lehet, hogy szerelmes vagyok Cillian Murphy-ben. És ez az egyik legfaszább dolog a Földön. Hogy most már duplán lehetek iszonyatosan lelkes ezért a filmért. Oh yeah. Az nem, viszont azt nem tudom, hogy mikor jön, de remélem, hogy hamar. Eddie...
Eddie Murphyvel viccesebb lenne. Nap kommentje. Nap kommentje. Egyértelmű. Jaj, bazd meg. Nap kommentje. Egyértelműen. Jaj. Viszont a legjobb rossz hír a mai napra, hogy nem lesz YouTube Rewind. Idén már nem lesz YouTube Rewind. Én azt sem értem. Most ugye ez egy ilyen 10 éves YouTube tradíció, hogy minden évben összeraknak egy videót, amivel itt tisztelegnek az elmúlt egy év tartalomkreátorai, nagy eseményei és mindenféle ilyen előtt. Salvatore! Nagyon szépen köszönöm a 8. hónapodat. Nagyon-nagyon-nagyon szuper vagy, igyekszem rászolgálni a bizalmadra, amennyire csak tőlem telik. És hát ugye az utóbbi kettő YouTube Rewind az a leggyűlöltebb videók lettek a YouTube történetében. Nem nagyon tetszett senkinek. Tehát, hogy egyszer nagyon-nagyon mellé mentek a kettővel ezelőttin, iszonyatosan mellé mentek, és aztán úgy gondolták, hogy tavaly jó ötlet az, hogyha igazából csak összevágnak klippeket ilyen nézett videókból, és akkor ennyi lesz a YouTube Rewind. Na nyilván az sem tetszett senkinek, mert ilyen eléggé nulleförtös lett a cucc. És úgy látszik, hogy egész egyszerűen úgy gondolták, hogy sokkal egyszerűbb nem megcsinálni, mint megcsinálni jól. Úgyhogy idén már nem lesz. Hiányozni fog valakinek? Tegye fel a kezét, akinek hiányozni fog a YouTube Rewind. Na, nagyjából ennyi kézre számítottam az utóbbi két év alapján. Lehetne ez egyébként tök jó. Lehetne a YouTube Rewind tök jó, csak amikor tudod, ilyen nagy tisztelgés van a YouTube kreatorok előtt, akkor az a kreatoroknak is egy kicsit ilyen keserédes, hogy úgy mondjam, hiszen a YouTube valójában azt látja, hogy mennyi pénzt keres egy adott kreatorból, egyébként pedig szarig fosik bele, hogy ki mit csinál. És ez ugye sajnos látszik is. Ami Magyarországon nyilván más a helyzet, mert Magyarországon mindennel kapcsolatban más a helyzet, de nemzetközi szinten azok az emberek, akik tényleg teljes stábokat tartanak fenn a YouTube csatornáikhoz, azoknak aztán tényleg a megélhetésük múlik azon, hogy egy-egy algoritmusváltás az hogyan befolyásol mindent. És vannak emberek, akik így eltűnnek a picsába azért, mert a YouTube egyszer csak úgy döntött, hogy mostantól nem ez a fajta tartalom az, ami a legtöbb embert érdekelni fog. Tudom, hogy furcsa kimondani, de talán még a Twitch is fairebb ezzel a dologgal kapcsolatban. Mert hogy itt legalább nincs algoritmus. Itt vazd meg, ha sokan néznek, előre kerülsz, ha nem néznek sokan, akkor viszont, akkor nem. Akkor nem, sajnálom. Nem tudom, hogy mi lesz végül azzal a tervvel, nem tudom, hogy emlékeztek-e rá. Egy pár hete volt, nem is volt pár hete, de mostanában felröppent a hír, hogy pár kreatornál a Twitch aktivált egy rendszert, amiben a nézők pénzért boostolhatják a streamert. Ami azt jelenti,
hogy kikerülhetsz, tudod, főoldalra, kapszulába, recommendedbe, meg ilyen kiemelt helyekre a saját teritoriumodon belül, hogyha a nézőid eleget költenek, ilyen community gold kell összedobniuk hozzá. És nyilván volt ebből elég nagy backslash. Mert hogy hát ez a legigazságtalanabb rendszer az egész világon. Tehát, hogy ez senki másnak nem segít, csak azoknak, akiknek már alapból sok nézőjük van. És akkor kikerülhetnek még jobban a főoldalra. Mert hogy nyilván több nézőből többen lesznek, akik ezt hajlandóak megtenni. A Sparky csatorna pontos volt ez a rendszer tavaly decemberben, viszont ez most egy olyan, amiben valódi pénzért lehet ezeket a felületeket. A néző valódi pénzért tudja megvásárolni ezeket a felületeket. A streamer nem kap ezért egy forintot se, csak exposure-t. Hát kicsi, ha csak ezen múlik, akkor homlokra a név. Én név szerint tudok neked ajánlani streamereket, akiknél ez nem is egy challenge, hanem egy evidencia. Más téma meg volt, hogy a Magyar Nemzet rommá dicséri címlapon Dobrev Klárát. Hogy micsoda. Ih! Mekkora cringe, bazd meg. Mekkora cringe. És a Magyar Nemzet is MediaWorks, és most keresnek újságírókat egyébként. Ezt én is meg tudtam volna írni. Csak mondom. Nem is értem, bazd meg. Mármint, hogy értem, persze, tehát most nyilván az a cél, hogy Dobrev legyen, és nagy valószínűséggel az is lesz. Nehogy már feleslegesen költötték el azt a végtelen mennyiségű pénzt a Gyurcsány propagandára. Nem, sajnos van egy ritka csontbetegségem, ami meggátolja azt, hogy kormánypropagandát írjak. Elég sok embernek van egyébként ez a betegsége. Nagyon durva, tehát hogy durva és fájdalmas, és így hátráltat egy csomó mindenben. Annyi történik, hogy a koponyád és a medence csontod között egy ilyen iszonyatos vastag csont kezd el kinőni. Kurva fájdalmas, meg így ad egy tartást, ilyen nagyon-nagyon furcsa, így egyenesen kell járnod. Tehát, hogy nem csúszol, mint az emberek egy része, így a padlón, így, kicsit ilyen, mint egy giliszta, vagy mint egy ember, hanem
hanem kiegyenesedve tudsz járni tőle, és nagyon kényelmetlen, nagyon sokkal kényelmesebb csúszni, mászni. Gerincnek hívják, gerincnek, borzalmas, csak a baj van vele, komolyan mondom, csak a baj. Murci, nagyon szépen köszönöm az 5 hónapot, nagyon-nagyon-nagyon szuper vagy, igyekszem rászolgálni a bizalmadra. Távműtik is a betegséget, igen, hát, na, oda kell figyelni, gyerekek, oda kell figyelni, mert mi lesz a vége? Mindannyian kiegyenesedve fogunk járni. Nem lehet az, hogy mindenki gerinces lesz. A nyugati fény nevű pesti srácok szintű balli boldal meg azt írja, hogy Fidelitasok sok MZP-re fognak szavazni. Az majdnem biztos. Az majdnem biztos. A nyugati fény. Néha még nem kattintottam le soha az oldalukat, viszont a Facebook felfeldobálja őket, és hát igazából pontosan ugyanaz a szekunder szégyen, ami a kormánymédia. Egészen pontosan ugyanaz, csak a másik oldalról. A gerincesedésnek, tehát hogy ennek a csontbetegségnek igazából az a legnagyobb a giveaway-je, tehát hogy az egyik tünet az, hogy ugyanannyira fordul fel a gyomrod ettől, mint a másiktól. Ez sajnos velejárója. Innen tudod, hogy sajnos gerincesedsz. Jó, egy pici politika még belefér. Most akkor, ha 50-50 vagy 60-40 lesz az előválasztás, akkor mind a DK, mind az MZP indulni fog tavasszal, szerinted nem lehet olyat. Nem lehet olyat. Az előválasztásnak az a lényege, hogy ez egy demokratikus fórum, ahol eldöntjük, hogy ki a legnépszerűbb. Attól még, hogy ez most meg van riggelve, mint a kibaszott gép, attól függetlenül sajnos ez a helyzet, mert ha meg is van riggelve, akkor is az látszik, hogy a politikai erő demonstrációja az, hogyha Dobrev úgy is nyerni tud, hogy valójában az emberek nagy részének felfordult tőle a gyomra. Sajnos ez benne van. És MZP sem teheti meg azt, hogyha Dobrev jön ki győztesként, akkor ő azt mondja, hogy külön fog indulni. És fordítva sem. És nem azért, mert ezért ő büntethető. Tehát, hogy azt azért érdemes látni, hogy az, ami ez az összefogás az ellenzéki pártok között, ez nem egy jogi dolog. Tehát, hogy ők kezet fogtak a médiában, senkit nem tart vissza az, hogy azt mondja, hogy ja, mindegy, én így is indulok inkább. Tehát, hogy ezt megteheti, jogilag semmi, az ég egy adta világon semmi nem gátolja meg abban, hogy ez így történjen, ebben teljesen igazad van, Gábor. Az, ami meggátolja, meg kéne, hogy gátolja, I guess, az, hogy az magamfajta úgynevezett demokrácia fétisű embereknek azt üzenné, hogy itt a vége, bazd meg, mert hogy ezek egyike se jobb, bazd meg. Egyike se jobb. Senkinél. Ugyanaz. Az nekem végleg elvenné a hitemet. Végleg elvenné a hitemet abban, hogy itt valaha lehet bármilyen változás. Úgyhogy, és szerintem ezzel nem egyedül vagyok, vagyis, hogy nem vagyok egyedül, úgyhogy szerintem ez gátolná meg. Ez gátolná meg a vesztest a külön indulásban. P-
please legyen igazam. Please, please, please legyen igazam. Annyira szeretném. Az volt a mondás, hogy mindenki, aki elveszíti ezt a választást, vagy az előválasztást, az ügyesen besorakozik a győztes mögé. És onnantól kezdve már nincsen appelláta. Ez volt a mondás. Egyébként MZP-ből nem nézem ki, hogy ezt megcsinálná. MZP-ből nem nézem ki. Dobrevből kinézem el. Inkább. De legyen az, hogy egyik se jó. Legyen az. Léci, please. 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 MZP kicsit felszívta magát ilyen messiásra. Hát, valójában kind of az, nagyon sokan látják benne a megváltást. És ő legalább tényleg eljött. Azt érzem, hogy lemaradtunk-e még valamiről. De szerintem rendben vagyunk. Szerintem a Jobbik zavar a legkevesebb vizet ebben az egészben. Tehát, hogy ők a MZP nyer, akkor nekik könnyű a döntés. Dobrev, de nyilván össze kell szorítaniuk a segjukukat, az egész biztos. Meglátjuk. Szavaztatok már egyébként? Tegye fel a kezét, aki már szavazott. Ó, sokan. Mármint, hogy páran. Ja, most már elindult, úgyhogy lehet online szavazni. Én tegnap megcsináltam, pont a stream után 500-an voltak előttem. Na, mondom, elindítok addig egy Hearthstone meccset. Aztán, mire kiütöttek a parkolóig, addigra már le is szavaztam. Pörgessétek, srácok! Nem áll semmiből. Nekem ezen most sok múlik. Egyébként rólam, bazeg, mindenki azt hiszi, hogy egy ilyen véres szájú baloldali vagyok, pedig nem. Nekem vannak ilyen alapvetően ilyen jobboldali érzéseim. Egy csomó mindennel kapcsolatban. Én ugyanúgy gond nélkül tudok a jobb középre szavazni, mint a bal középre, szerintem.
Egy dolgot mondok, gyerekek. Egy dolgot mondok, és ezt megígérem, hogyha úgy működik, hogyha úgy fog ez kinézni, hogy bejön a lehetetlen, és az, aki veszít, az is el fog külön indulni, akkor 2026-ban az MKKP-nek a legnagyobb szószólója leszek. Mert onnantól kezdve mindent feladunk. Onnantól kezdve nincs miről beszélni. Nincs demokrácia, nincs senki, mindenki hatalmat akar, senki nem akar semmi változást. Mindenki csak oda akar menni egy kicsit a bödönhöz, hogy onnantól kezdve MKKP. All the fucking way. Mi lesz a kormányon marad a Fidesz? Semmi. A égvilágon semmi. Szia, Idri! Jó reggelt! Már ha lesz még választás 2020, igen. Mit szólnátok ahhoz, hogyha HS-eznénk egy kicsit a beszélgetés mellé? És még van egy kis időnk. Ó, nem, hát 10:45 van. Akkor most már nem fog beleférni. Kylo babám! Nagyon szépen köszönöm a 21 hónapot és a bizalmat. Te csodálatos férfi ember, te. Imádlak. Megemelkedik a pont, amiért kérheted a Fidesz fényeket. Igen, az egészen biztos, hogy pontot kell emelni. Viszont főzök még egy kávét. Valaki egy kávészünetet kivált, hogy ezt legálisan meg tudjam tenni? Jó, hogy erről beszélünk, és felvettem a You People, fordítva, You People pólót. Rivo kávé! Nagyon jó, köszi, Inkri. Ó, azt vágjátok, mi történik ma? Skip intro, baby! Ma este 6 órától. Skip intro. Történet vagy történelem? Ez lesz a mai témánk, és Gábor barátom érkezik hozzánk, aki egy történelem tanár, és olyan filmekről és sorozatokról fogunk beszélgetni, amik elméletileg
a történelemben gyökereznek, viszont némelyik sokkal kevésbé, mint azt az ember első látásra gondolná. Úgyhogy összeírtunk egy csomó filmet és sorozatot, kategóriákba szedtük őket, és ezeket fogjuk áttárgyalni, átbeszélni. Az AC egy videójáték, Tédeusz, ha hiszed, ha nem. Man in the High Castle, például. Zone, babám, nagyon köszönöm a 19. hónapot. Hát ez is eljött. Köszönöm szépen, babám, igyekszem rászolgálni a kedves bizalmára. Animal Crossing, igen. Szedjük szét a történelminek hazudott kosztümös kalandfilmeket. Ja, tényleg az AC-ból volt film. Én azt még esküszöm nem láttam. Jó az? Nem, valószínű. Középszar? Jó. Jó, én mondjuk nem szólalhatok meg, tehát, hogy az a mennyiségű, vállalhatatlan fos, amit én végig tudok nézni, gyerekek, az szavakban nehezen kifejezhető. És most... most már ott vagyok, hogy kell nekem egy Apple TV előfizetés, mert ezt a Ted Lasso dolgot, ezt muszáj megnézni. Az mindenki azt mondja, hogy kibaszott jó. Úgyhogy a Ted Lasso-t muszáj. Na mindegy, szóval ma este ez kipintró, és nagyon-nagyon-nagyon vártam már ezt az adást, mert ez volt az egyik első ötletem, amit bedobtam a közösbe, mert végignéztem egy 2x40 perces videót arról, hogy ki volt William Wallace, és hogy mutatták be a filmben, és hogy milyen volt ő valójában, meg hogy mennyit tudunk róla. És nevetségesen izgalmas volt egyébként a téma. Valaki iszonyat mennyiségű energiát, meg research-ot rakott vele. Úgyhogy ebből jött egyébként az ötlet, és akkor már összeszedtünk egy csomó minden mást is. Csomó minden mást. Ami így kapcsolódik a témához. PS5 miatt jár ingyenes Apple TV? Micsoda? What does Marcellus Wallace look like? Does he look like a bitch? Fú, de imádom. Tartottunk Júlcsival Tarantino maratont. Csak az a baj, hogy neki a legtöbb Tarantino az ilyen egyszernézős, mert ő nem szereti ezt az emberkínzós dolgot. Úgyhogy neki kisebb a Tarantino tűrése. Nekem viszont hát nehezen tudok. Azt hiszem, hogy az, amit nem szívesen nézek újra Tarantinótól, az a két Kill Bill, mert azt nagyon-nagyon sokszor láttam kiskoromban, és az valahogy így elvesztette a varázsát. Meg a Once Upon a Time in Hollywood, amit meg nem értek igazából. Telefonom mellé is járt? Nem tudom. Igen, a Hateful Eight, a Django Unchained, és a Ponyvaregény és az Inglourious Basterds, ez a négy, ez akármikor. Tehát, hogy végignézem, és utána gond nélkül végignézem újra, mert hogy az annyira nevetségesen kibaszott jó. Elvesztette kultfilm jellegét. A Once Upon egy baromi jó film, és ezt hallom igazából mindenkitől, de kicsit tudjátok, milyen érzésem volt végig? Olyan érzésem volt, mint hogyha
tudod, sétálsz az utcán egy barátoddal, aki találkozik az ő gyerekkorából egy másik barátjával, és ott elkezdenek röhögcsélni, sztorizgatni, drámázni, és te meg ott állsz, és így... Értem. Cool. Utána olvastam, Melak, hogy mi az, ami, hogy mi az, amit nem értek, és hogy tényleg ennek van egy ilyen inside joke érzése, de egyébként a story megvan, meg a side szálak is megvannak, nyilván köszi Reddit, mert hogy a filmpremier után nyilván kikerült egy csomó ilyen magyarázó Reddit poszt, és azokat végigolvasgattam, hogy értsem, hogy mit nem értek, úgyhogy lehetséges, hogy most újra nézném úgy, hogy már tudom, hogy mit nézek, annak úgy már lenne értelme, de... A Benny az túlzás, hogy ismertem, hallottam róla. De az túlzás, hogy ismertem. Tanci! Üdvözöljétek a kacsát! Hát olyan ritkán van itt már. Olyan ritkán van itt már. Elszokott innen. Nem kapott elég nokedlit. Ez lehet a probléma. Vagy túl sok nokedlit ad neki a Destiny, ez a másik, ami lehetséges. Ennyi. Ne is férj, nekem is keresni kellett aktívan, azért mondom, hogy amúgy közel áll hozzá, legalább a felszerelések terén, de annyira nem teljesen hiteles, mondjuk eleve utálom azt, amikor egy láncing az így lifeg, az áll alatt meg lelóg. Miről van szó? Miről van szó? Ez biztos, hogy nem a One Supper. Ó, oh, mennyi királyság. Ja. Most jött ki az új... Hirtelen akartam mondani. Mindjárt. Nem tudom a címét. Az utolsó. Lovag? Utolsó. Né. Léghajlító, azaz, léghajlító lesz. Az utolsó párbaj, bazd meg! Az utolsó párbaj. Ridley Scottnak az új filmje. Hamarosan jön a mozikba. Én nagyon kíváncsi vagyok rá. Először is nagyon szeretem Tango. Igen, Tango, Samurai, léghajlító. Párbaj pontos évvel is. Elipszilonos évvel is. Nagyon szép. Most csütörtökön jön, na ez az, amire majd kell nekem egy barát, akivel el lehet menni, mert ez a medieval dolog, ez, hogy is mondjam, nem Jócsi csészete ája. Úgyhogy majd körbeírok a barátok között, hogy ki az, akinek van kedve erre eljönni velem. Vagy elmegyek egyedül moziba. Hát nem tudom, mikor voltam utoljára egyedül moziban. Ó, Zone, menjünk moziba! Jaj, én ezt akarom. Én ezt nagyon akarom. Amerikai Pite 2-t. Mondd úgy, hogy öreg vagy, hogy nem mondod, hogy öreg vagy. Ja,
Csütörtökön a Dune is jön, meg mi jön még? Valami jön még. Nem emlékszem. Pedig emlékeznem kéne. Mindenki halálra fikázta, Ridley Scott csinálta izét is, a Robin Hoodot, a legújabb Robin Hoodot, és valami miatt az így elkúszott nálam a radar alatt, és nem voltak annyira jók a kritikák, úgyhogy nem is néztem meg. Most viszont Netflixre felkerült egy pár héttel ezelőtt, és végignéztem, és kurva jó, nagyon élveztem, tényleg nagyon jó volt. De én szeretem ezt az egész sztorit, meg az egész világot. Úgyhogy fassa volt. Fél arcot takaró sisak? Hát a faszom tudja. Mindegy, ha nem is vagytok rajta ezen a medieval dráma dolgon, annyit tudjatok, hogy Matt Damon és Adam Driver. Nekem igazából ennyi kellett. Ridley Scott, Matt Damon, Adam Driver. Nekem ez így eladta úgy, ahogy van. Majdnem mindegy, hogy milyen lesz. Úgyhogy ez pog. Peklib, ez bizony pog. Azon... most elméletileg meg kéne írnom még egy cikket, és közben most elméletileg meg kéne konyhát abajgatni. Nem tudom, hogy ez a kettő ez hogyan fog összejönni párhuzamosan. Valószínűleg most már igazából tényleg neki kell állnom ennek a cikknek, és gyorsan összerakni. Úgyhogy ez lesz most a programom. Viszont este hattól skip intro, zele. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a 3 hónapot. Mostanában sokat járok megint erre, úgyhogy ezt úgy itt hagyom. Nagyon kedves vagy, zele, és köszönöm szépen. Igyekszem rászolgálni a bizalmadra, és itt tartani téged az úgynevezett tartalommal. Ez a terv. Úgy néz ki a dolog, hogy ma jön egyébként a Hearthstone Mercenaries, és abban én megmondom őszintén, hogy szeretnék belenézni, úgyhogy ha a skip intro után még marad egy kis lélek jelenlétem, és végeztem a cikkel, akkor én azt mondom, hogy akár bele is nézhetnénk, vagy hogyha nem akkor, akkor holnap reggel. De erre érdemes számítani, mert érted, Hearthstone, mi baj lehet, bele akarok nézni mindenképpen. Most viszont átmegyünk Vikihez, életeim, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy jól éreztétek magatokat, és találkozunk este 6-kor a skip intróban. Történet vagy történelem, ez lesz a mai témánk. Csókmillió, sziasztok! You said let's jump on the bus and take a ride downtown. Well, I don't know about that. But can you help me first to get these boxes down? Well, I don't know about that. We have the whole day now just to ourselves, so we can clean the house or clear out some shelves. You said whichever you feel like doing first. I said, well, cause it's my lazy day, just wanna lay. The rest of the day.